Ebből a vörös kőből rakunk ki egy szívformát, és köré virágokat teszünk. Készül a virág kompozíció alapja. E köré helyeznek majd le több 100 cserepes növényt. Helyi lokálpatrióták ötlete nyomán önkéntesek, civilek, fiatalok és idősek összefogtak, hogy virágba borítsák a város főterét. Többek között ezzel a figyelemfelhívó megmozdulással ünnepelték a Föld napját Salgótarjánban április 22-én. Szinte az összes helyi virágüzlet támogatta az akciót, már aznapra több 100 tő növény gyűlt össze, és még több érkezik. Sorra jönnek az érdeklődők is egy-egy cserép virággal, hogy mindannyian hozzátehessenek valamit a földnapi megmozduláshoz. Nagyon örülünk, hogy végre virágos lesz Salgótarján, és hát ez csodálatos dolog, amit itt ezek a fiatalok művelnek, úgyhogy csak így tovább, hajrá! Nagyon fontos a környezetvédelem, és a Földnapja az különösen egy szívem csücske rendezvény. Megvédem az anyaföldet, ha rám bízzák, nem megy tönkre. Megszépül a földi élet, ami élő, téged érted. Többen verssel és szép gondolatokkal színesítették az ünnepet, a programba még egy lánykérés is belefért. A szervezők a virágosítást egy apró lépésnek szánták, ami túlmutat önmagán. Salgótarján szeretete mellett a tenni akarás állt az akció középpontjába. A főtérre kihelyezett közel fél ezer virágpalántát többek között óvodák, iskolák kapták meg, a többit közterületekre ültették ki.